A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szeretettel köszöntöm Önöket, az Együtt magazint látják. Mai műsorunkban megmutatjuk, hogy milyen volt az első őszi egészségnap, aztán stúdiónkban beszélgetünk a Covidról. Igen, jól hallják, még mindig van miről beszélgetni a betegség kapcsán. Tartsanak velünk! Elkezdődtek a városrészi szűrőnapok. Elsőként a köfénművelődési házba várták azokat, akik kíváncsiak voltak egészségi állapotukra. A nap folyamán mintegy 500 szűrést végeztek el a szakemberek. A szakemberek vércukor, koleszterin szint és vérnyomásmérés mellett EKG vizsgálatot is végeztek, de csontsűrűség vizsgálatra és más fontos szűrésekre is lehetőségük volt a fehérváriaknak szombaton a köfénművelődési házban. Östör Anna Mária egészségügyi tanácsnok elmondta, a városrészi szűrőnapokkal minél több helyre szeretnének eljutni. Székesfehérvár egészségfejlesztési programját már 12 éve egyfolytában végeztük, és egy nagyon jó rendszert alakítottunk ki. Városrészi szűrőnapokat és tematikus szűrőnapokat rendezünk, ami azt jelenti, hogy megpróbálunk minél több városrészbe eljutni, ott a művelődési házakban, tehát könnyen megközelíthető helyeken az ott lakók rendelkezésére állni. Ezen kívül a tematikus szűrőnapjaink, a női szűrőnap, ahol nőgyógyászati vizsgálaton, a férfi szűrőnap, ahol urológiai vizsgálaton vehetnek részt, valamint igazán újdonság az erek vizsgálatára szolgáló tematikus szűrőnapunk. Ez nagyon szép rendszerbe beállt, azonban ha egy kicsit panaszkodhatok én is a Covid-ra, a Covid után ezt valóban újra kellett kezdenünk, hiszen több mint másfél évig szüneteltek a népegészségügyi szűrővizsgálatok, ami hát nagyon jó, hogy elmúlt. És most végre eljött az az időszak, amikor mi is a megszokott rendszerint tudjuk ezeket a szűrővizsgálatokat szervezni. Most ősszel, ez az első a köfém lakótelep, ez egy nagyon jól bevált helyszín, nagyon kedvesen fogadnak minket, és nagyon szeretik az itt lakók. Östör Anna Mária hozzátette, idén nagyobb figyelmet szentelnek a szív- és érrendszeri megbetegedések megelőzésének, hiszen azok többségét a magas koleszterin szint okozza, ezért egy újfajta kétlépcsős koleszterin szint vizsgálatot végeznek. A halálokoknak több mint a fele még mindig a szív- és érrendszeri betegségekhez fűződik. Ennek kapcsán keresett meg minket a Novartis, és egy olyan újdonságot tudunk, hogy itt mindig koleszterin szint vizsgálatot is végzünk. Ez egy alap, erre bárki az utcáról is besétálhat, hiszen vércukor, koleszterin szint és vérnyomásmérés az bárkinek rendelkezésére áll, aki akár most is meggondolja magát és bejön. Akit viszont kiszűrünk egy magasabb koleszterin szinttel, az ő szervezésükben ők ezt egy magánegészségügyi szolgáltatóval leszervezték, kap tőlünk egy beutalót, ahova az ő adatait felvisszük, és ezzel be fogják hívni, és további olyan vizsgálatokat végeznek el rajta, amivel kiderítik egyrészt, hogy szorul-e valamilyen gyógyszeres vagy egyéb vizsgálatra, milyen állapotban vannak az erei, kell mondjuk gyógyszert szednie, és ebben a vérvizsgálatban utána benne van még egy szakorvosi konzultáció lehetősége is. A szűrőnapokkal elsősorban az aktív dolgozóknak szeretnének lehetőséget biztosítani a vizsgálatokra, éppen ezért az ehhez hasonló egészségmegőrző programokat igyekeznek hétvégére időzíteni, hogy minél többen részt tudjanak venni a szűrésen. Az okosok azt mondják, hogy egészséges embernél csak nem kezdik el vizsgálni, és ha már valamit ki lehet szűrni, egy magas vérnyomást, egy csontritkulást, egy túlsúlyt, egy magas koleszterin szintet, akkor érdemes vizsgálatokra jönni. Ezek ingyenesek, hétvégiek,
nagyon, nagyon sokan beférnek, bejelentkezéshez kötött, de van rá lehetőség, hogy ezeket megnézessék. Nálunk van egy alapállapot felmérés, ami vérnyomásmérésből, koleszterinszintmérésből, vércukormérésből és egy rizikókérdéves felmérésből áll. Ebből már nagyon sok minden kiderül. Manapság nagyon sokan nem foglalkoznak a vércukorszintjükkel, a koleszterinszintjükkel, és ó, van otthon vérnyomásmérőm, de nem mérnek vérnyomást, tehát az jó, hogy otthon van, de azért azt mérni is kellene. Akkor van bokakarindex meghatározás nálunk, ami a perifériás érszűkület vizsgálatát jelenti. Van teljes testösszetétel mérésünk. Ezt általában fiatalabb korosztálynak, sportolóknak ajánljuk ezt a vizsgálatot. Ez a teljes szegmentált zsír, víz, izom tömegeket lehet vele megmutatni, és ez nagyon jó a fogyókúránál visszamérni rendszeresen, hogy változott a súlya, hogy fejlődött az izomzata, ez nagyon jó. Ehhez csatlakozik egy dietetikai tanácsadás, amit bárki igénybe vehet, akinek cukor problémája van, aki fogyni szeretne, aki valamilyen táplálkozási allergiában szenved. Továbbá van még csontsűrűségvizsgálatunk, amit mi általában a hölgyeknek ajánljuk, de hogyha családban halmozódás volt, a férfiaknál is tapasztaltak csontritkulást, akkor érdemes. Menopauza után abszolút érdemes mindenkinek egyszer legalább megnézetni a csontsűrűségét. Van EKG kardiológia vizsgálat még, ahol egy kardiológus szakorvos elemzi az EKG-t, és hogyha van valami kardiológiai panaszt, azt lehet vele megkonzultálni. A szombati egészségnapon 500 vizsgálatot végeztek a szakemberek. A következő alkalom az Öreghegyi Közösségi Házban lesz, ezt követően pedig novemberben férfi szűrőnapot is szervez majd az Egészségfejlesztési Iroda. Ahogy a műsorunk felvezetőjében is mondtam, ismét, és még mindig van miről beszélni, hogyha a Covid a téma. A stúdióban köszöntöm Mosolygó Éva háziorvost, akivel hát erről a témáról azt mondom, hogy szerencsére régen beszélgettünk, de hát úgy néz ki, hogy újra kell, vagy még mindig kell. Igen, újra kell. Világtrend, hogy az egész világon nyár végén újra emelkedtek az esetszámok, és a kórházi kezelések száma is. Magyarországon is szeptember elejétől kezdve küzdünk ezzel, egyszer csak mintha berobbant volna. Először annyit vettünk észre, hogy nagyon sok a fertőző beteg, a hurutos légúti tünettel jövő beteg. Elkezdtünk tesztelgetni, és döbbenettel vettük tudomásul, hogy elég nagy részük covidos. Vannak ilyen tévhitek, meg már szájra kelt, hogy a régi tesztek nem is jók rá, ez nem igaz, nagyon szépen mutatja, nagyon durván, egyértelműen jönnek a teszttel igazolt pozitív esetek. És elkezdtem dilemmázni, hogy mit csináljunk, hogy teszteljünk-e, mert ez a variáns, most az Eris nevű variáns jellemző Magyarországon. A világon máshol még van egy másik, ami szintén dominál, a Pirola nevű, és annak kicsit mások a tünetei, még szerencsések vagyunk, mert ez egy viszonylag szorít tünetekkel járó kórkép. Nem nagyon látunk súlyos esetet, bár vannak kórházban kezelt covidosok, de a legtöbbje nagyon hamar is, nagyon enyhe tünetekkel lezajlik, míg a Pirola nevezető, ami most az Egyesült Államokban tipikusan elviszi az esetek nagy részét, ott meg ilyen hányás, hasmenős, meg szemirritációs, egyéb tüneteket is okozó variáns van, és ott annyira megijedtek az emberek, hogy képzeljétek el, az eddigi, az Egyesült Államokban olyan 20%-ban voltak oltva az emberek, és ott most annyira ijesztő a Covid jelenléte, hogy felkúszott nagyon hamar most, amikor már így, minthogyha lezajlott volna a Covid, 40%-ra az átoltottságuk. Szóval ott már ijesztő is lett. Nálunk ez az Eris variáns van, de ez nem azt jelenti, hogy nem kell tudnunk. Én hezitáltam, hogy mit csináljunk, mert igazából jön, valóban beállt a többi sorába a vírusfertőzések, hogy akarja-e tudni. Semmi más elköntési lehetőség nincs, nem különbözik dominánsan a többi vírusfertőzéstől, ami összel van. És gondolkodtam, hogy teszteljünk-e, nagyon nagy meló, és aztán, mivel ez egy új betegség, mi is most tapasztalgatjuk, meg agyalunk, hogy mi legyen, meg minden tudományt igyekszem elolvasni, én úgy döntöttem, hogy aki csak egy picit is gyanús, tesztelem. Muszáj valamilyen értelemben tudnunk, hogy most covidos, vagy nem covidos. Mert arra gondoltam, hogy nem szabad elfeledkeznünk a long covidos esetekről, eseményekről, károsodásokról, fut az a vonal, a korábbi covidos eseteknek a következménye is, és nagyon ijesztő, nagyon makacs, terápia-rezisztens, post-covid tünetekkel küzdünk. Tehát, és ez
igaz ugyan, hogy nagyobb eséllyel alakulnak ki long covid tünetek, károsodások, egy erős tünetekkel megélt koronavírus fertőzés után, de a gyengébb tünetekkel megélt után is van, látunk ilyet. És azokat az elmosott tüneteket értékelni, hogy most egy alvászavart én hová tegyek, hogy ez most post-covid, vagy nem post-covid, szóval egyszerűen tudnunk kell, az információ az hatalom. Én azt gondolom, hogyha ezen múlik, igaz, hogy nekünk nagyon munka, de én tesztelek mindenkit, tudjuk. Vagy akár azt is tanácsolom, hogy még hogyha nincs táppénz vonatkozása, és másokból nem mennek a háziorvoshoz, hanem szabadsággal lefedik azt a gyógyulás időszakot, legalább maguknak mindenki csináljon otthon. Én tanácsolom. Mert, és érdemes még a naptárba is felírni, mert nem tudjuk, hogy mi jön majd. Hogy legyen meg, hogy ekkor covidos voltam, vagy csak rutos voltam, az mindegy. De hogy a covidokat jegyezzük, valahogy jegyezzük be, mert ennek hosszú távon lehet jelentősége. Én meglepődtem, és azért is kezdtünk el egyébként erről beszélni, és mondtam azt, hogy újra beszélünk erről, mert hogy nagyon sokáig így nem lehetett hallani erről. Legalábbis én most azt szerintem azt megegyezhetünk ebben, hogy a nyáron nem tudom mennyire jelentek meg covidosan, de hogy most, hogy a közösségbe ugye visszakerültek a gyerekek, igen. Ugye meglepő volt az, hogy számítunk erre mindig minden évkezdetkor, vagy tanévkezdetkor, de arra, hogy mondjuk 30 fokban a gyerek taknyosan, lázasan fekszik otthon, arra nem. És akkor ez lett nekünk is furcsa és gyanús, és akkor egyszer csak elkezdtük hallani az iskolastársaktól, hogy mindenki covidos. Ugye akkor múlt héten mi is csináltunk veled erről egy híradósanyagot, és tényleg meglepő, hogy ez a vírus ilyen környezetben is akkor meg tud lenni, mondjuk úgy, mint hogy nyilván a korábbiakban is. A hőmérsékletre gondolsz, hogy most meleg van. Igen. Jó, hát a korábbi években is ez így volt, csak hogy most tényleg, amikor már lecsengni tűnt ez az egész, akkor hirtelen megint megjelent, illetve hogy kiderült, hogy újra itt van köztünk. Milyen tünetei vannak? Mert hogy egy teljesen szimpla megfázással is össze lehet keverni. Abszolút, szerintem. Abszolút, teljesen. Egy picikét talán afelé tereli az én összképemet az eddig megtapasztalt esetek, hogy az elején van egy rossz közérzet, még nem tudjuk, hogy mi lesz, másnap jön egy nagyon erős torokfájás. Ez a tipikus, amit mondok, persze más esetek is vannak. Nagyon durva torokfájás, ami általában jól uralható fájdalomcsillapítóval, és egy nap alatt elmúlik. Utána jön egy ordugulás, és egy igazi náthás tünet, és a gyengeség az folyamatos, és egy 3-4-5 nap után ez az egész meggyógyul. Nagyon más tünetet nem látunk, ahogyan mondtam, specifikus tünet most nincsen. Nincs olyan, nem jellemző az ilyen éles szaglásvesztés, ízérzésvesztés, nem nagyon vannak köhögések, egy-egy elvétve egy-egy köhögéses eset is társulhat hozzá, de tipikusan nem, tehát nem lehet megkülönböztetni a többi tipikus őszi hurutos betegségtől. Ez a nagy robbanás pedig talán azért volt, nagyon kevés nyári eset volt, igazi nyugodt nyár volt, fertőző betegségek tekintetében a rovarcsípések okozták nagyon sok csúnya börtönetet, de légúti hurutok nem voltak. És ezt a tudomány is elemezte persze, mert közben mindig dolgoznak a tudósok, a kutatók, és a következtetések szerint azért, mert hogy a COVID idején távolságtartás volt, és maszkviselés, és egyéb, és az emberek valahogy a többi betegség is háttérbe szorult, nem nagyon volt, biztosan emlékszel, beszéltük is, hogy tavaly nem nagyon volt influenza szezon, nem volt jellemző az influenza vírus számemelkedés, mert hogy otthon voltak, nagyon sokan home office-ban dolgoztak, nem keveredtek annyira az emberek a többiekkel, mint a többi évben ahhoz képest. És jó is lenne nekem, nagy vágyam, hogy a COVID-ból legalább ennyit tanuljunk meg, ennyi egészségkultúra, eleganciát, hogy viseljünk maszkot. Az most már nem csak COVID-ban, mindenféle betegségben, hogy végre tanuljuk meg, ami fertőző betegség, és a szánkból fújjuk ki, hogy viseljünk maszkot, ne fogdossuk az élelmiszereket a boltban, ha már muszáj betegen közösségbe menni, ne lihegjünk a másik nyakába, hanem tartsunk távolságot, lépjünk hátra, és az egyéb, szellőztessünk gyakran, hogyha beteg van otthon a családban, hogy ezeket a szép és nagyon hatékony óvintézkedéseket tartsuk meg, legyen állandó szokásunk, szóval legyen ez a megtanult szép viselkedés is a következménye a járványnak. És gondolom a kézmosás az ugyanolyan fontos, ugye?
azokat, amiket már megtanultunk, mert ugye kiderült a Covid időszak elején, hogy nem feltétlen mindenki helyesen mos kezet, igen, vagy ahogy kellene, és hát szerintem az sem baj, hogyha van egy fertőtlenítő mindig a kis táskánkban. Én azt remélem, hogy ott is maradt, az enyémben ott is maradt, és folyton fertőtlenítek, vagy akár ha egy plázában járkálunk, és a mosdóból kijövünk, a kilincset is még megfogjuk nekem. Nyilvánvalóan a szakmámból is adódik, de azt hiszem, hogy a gyerekeim is átvették, már nem szívesen fogunk meg kilincseket, vagy utána fújjuk. Uh-huh. Szóval ez a viselkedés, igen, a kézmosás, a kézfertőtlenítés, ez jó, hogyha megmarad. Hátránya semmi, előnye meg nagyon sok. No, akkor a Covidról talán ennyit, de azért most, hogy az őszbe megyünk bele, most azért minden más is jön. Kicsit beszéljünk arról, hogy mi minden vehet minket körül, ugye most, hogy tényleg közösségben vannak a gyerekek, nem feltétlenül mondjuk a Covidot kapják el, de majd, hogyha jön a rosszabb idő, lehűl, kicsit megfáznak, akkor azért mindenféle dolgot el tudnak kapni. Igen, jelennek vannak azért bakteriális fertőzések is, de olyan nagy vírusdominancia van, ahogyan én látom, a garatképeken, alig látunk bakteriás fertőzést, de azért ezeknek a száma növekedni fog. A picikéktől még nem várható el, a távolságtartást nem tudják tartani, összebújnak, aranyosan játszanak, szóval leginkább a minél kisebb életkor, annál inkább a bakteriális hurutok, fülgyulladások, azok a óvodásoknál és a kisiskolásoknál jellemző, és hát most már várható, számíthatunk lassan az influenzára is. Igen, lassan, arról is szerettem volna még beszélni, de hogyan tudjuk, akkor esetleg egy picit hívjuk fel figyelmet arra, hogy azért megelőzni, talán meg tudjuk majd, hogyha tényleg berobban az ősz, mik ezek a dolgok, amikkel... Az általános szabályok, tehát... hogy az étkezésünk legyen nagyon jó, vegyes, könnyű, hogy így vigyük be a vitaminokat, majd utoljára még a vitaminokról egy mondatot mondok. Szellőztessünk gyakran a lakásban, kezdjük azzal a reggel és este minimum szellőztessük át a lakást, hogy ami kórokozót mégis hazahozunk, azt fújjuk ki egy húzattal a házból, nagyon sokat számít. Amikor hazamegyünk, akkor a kezünket és arcunkat mossuk meg. Gyakran észrevétlenül is fogdossuk az arcunkat, és nagyon sok kórokozó akár a boltban megkapott levegőből is feltapadhat, ami oda kiköhögik, kihabcizzák az emberek, és cseppfertőzéssel felkerülhet az arcunkra. A mozgás az mindenható az immunrendszer karbantartására, olyan, hogy olyan fogalma immunerősítés, meg olyan méregtlenítés, ezek nem létező dolgok. Az immunrendszerünk jó működéséhez kell nagyon sok folyadék, finom tápláló ételek, mindenféle tápanyagot tartalmazó ételek, és a mozgás, mert a mozgás az olyan szépen érénkíti a keringésünket, szándékosan nem durva sportot mondok, hanem a mindennapos mozgás, a rendszeres mindennapos mozgás nagyon jót tesz az immunrendszerünknek. Minden nemű, áltudományos módszertől hatékonyabb. És a vitamin? A vitaminok nem mindenhatók. Nagyon, szinte nincs olyan nap, hogy ne kérdezzék meg tőlem a betegeim, hogy mit adjak a gyereknek, milyen vitamint adjak, hogy hát hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy adok vitamint, és ezzel le van tudva. Szó sincs róla. A vitaminok nem mindenhatók. A vitaminok, ezt hallják a betegeim legtöbbször a számból, csak akkor hatékonyak, akkor csinálnak valamit, ha abból a vitaminból hiányállapot van a szervezetben. És akkor azt a hiányt a vitaminra pótoljuk, és akkor tetrekész az immunrendszerünk, és minden jól működik bennünk. De ha egyébként egy normál, középszerűen étkező embernek, aki eszik elég zöldséget, gyümölcsöt, és azzal, és a táplálkozása vegyes, nem valamiféle diétát folytat, akkor azzal mindenféle tápanyag, szinte minden vitamint elegendően vízbe, és ha egy ilyen embernek adagolunk vitamint, akkor az égvilágon semmit sem csinálunk. Semmi plusz hozadéka nincsen, tehát a vitaminok nem olyan, mint egy turbó, hogy a meglévő működést fokozza, szó sincs róla, csak icipici, elegendő mennyiség kell, hogy legyen bennünk, és azt a táplálkozással be tudjuk vinni. Kivételt képez ez alól, amit a nem napos időszakokban, most hál' Istennek szépen süt még a nap, szeptember ellenére is, de a téli időszakban, amikor kevesebb a napsütés, akkor az egy vizsgálati adat, hogy a mi országunk területén finom D-vitamin adagolás szükséges egészen tavaszig, amíg újra sok órás napsütés nem lesz a napunkban. Tehát, és esetleg egy kicsi mennyiségű C-vitamin, amit nem tudunk túladagolni, persze az extrém adagokat tilos, mert az is ártalmas tud lenni, de egy finom kis C-vitamin adagolás és egy 2000-3000 egység felnőttnek D-vitamin, ennyi szükséges, semmi más vitamin nem szükséges pótolni. Ha viszont sikeresen
idézőjelben mondom, elkaptuk a bármelyik fajta vírusfertőzést vagy bakteriális fertőzést, akkor mi az, amit te jó szívvel ajánlasz gyógymódnak? Mert hogy tényleg annyi féle minden létezik a gyógyszertárakban, nyilván az emberek szeretnék a pénztárcájukat is kímélni, szerintem biztos vannak ilyen akár házi praktikák, vagy akár bármilyen olyan dolog, amit te tudsz ajánlani, mert rendre tapasztalom azt, hogy annyira sokfélék már a gyógyszerek, hogy ugye el tudod dönteni, hogy hurutos köhögésre, száraz köhögésre, na de akkor melyik terméket vegyem, most az jó-e? Igen. Lehet, hogy nem tudom, 3 napig használom, de mégsem kiderül, hogy mégsem volt jó, akkor valami máshoz kell folyamodni, hogy valami olyan, igen, ami nem tudom, hogy ilyen létezik-e, hogy nagykönyv szerinti mondás, meg lehet, hogy nyilván az ember szervezetétől is függ, de hogy van-e valami, amit tudnál tanácsolni? Természetesen egyénre szabott, ahogyan mondod, de nagy általánosságban nem sok mindenre van szükség. Egy olyan jó lázcsillapító, ami a nagyon... Manapság már nem feltétlenül csillapítunk minden lázat, ha extrém magas és nagyon rossz közérzetet okoz, akkor feltétlenül, mert a gyógyuláshoz pihenés, jó alvás feltétlenül szükséges. Tehát lázcsillapító kell, egy jó lázcsillapító, nagyon jó lázcsillapítók vannak már, amik nem okoznak bajt, és nagyon jól tudnak segíteni, ha szükség van rájuk. Egy jó orrcsepp vagy orrspré, és ezek között nagyon sok van a piacon valóban, ahogyan mondod, de ami igazán hatékony, az az érszűkítő tartalmú orrspré. Nyilván készítményt nem akarok mondani pontosan, de a házi orvossal meg tudják beszélni. És még egy nagyon fontos, olyan jó, hogy szóba hoztad, hogy a módja, hogy hogyan használjunk egy orrsprét, nagyon sok anyuka nem tudja. Mindenkinek meg kell tanulni, hogy nem akkor kell fújni az orrsprét, amikor tele van az orrunk, mert akkor semmit nem hat, mert megcsúszik a bent lévő váladékon, nem is jut el a célhelyre, hanem az a lényeg, hogy amennyire csak lehet, fújjuk ki, tisztítsuk ki a gyermekeknek a porszívós orrszívóval, a nagyobb gyerekek pedig már ki tudják jól fújni, és akkor gyorsan, amikor a nyálkahártyát elérjük, amikor a nyálkahártya száraz, akkor kell felfújni, mert a nyálkahártya duzzanatot csökkenti, ott fejti ki az érszűkítő hatását, és a váladékozást csökkenti. Hát nem az a célja az orrsprének, hogy ki tudja majd fújni, hanem ellenkezőleg, hogy ne termelje utána a váladékot, és tegye szabaddá a légzésnek az útját, az orrlégzést. Egy jó orrspré, egy jó lázcsillapító, és ahogyan mondtad, köptető és köhögéscsillapító. A legtöbb hurutnak az elején köptetésre van szükség, hogy segítsük a termelődött váladék felköhögését, és mellé nagyon sok meleg folyadék, meleg tea. Ez azért kell, mert a köptetők úgy hatnak, hogy a hosszú genyláncokat, azokat a molekulákat feldarabolják, de attól még nem tudjuk kiköhögni, hanem sok-sok folyadékot kell innunk, hogy a köptető jól tudjon hatni. Általában köptetőre 2-3 napig van szükség, és utána nem. Köhögéscsillapítóra meg nem is feltétlenül, ha mégis, akkor inkább csak azért, hogy tudjon éjszaka aludni a fáradt beteg gyermek, hogyha az éjszakát végig köhögi, akkor nagyon nehezen fog gyógyulni. Úgyhogy ha kell, akkor éjszakára köhögéscsillapítót szoktunk tanácsolni. Nagy általánosságban és tipikus esetben összesen ennyire van szükség. Viszont hadd fűzzek a teára valamit, hogy talán az, nem tudom, hogy ezzel egyetértesz-e, de régen ugye mindig az volt, hogy forró teát kell inni, és én tudom, hogy amikor volt olyan, hogy nagyon-nagyon csúnya volt a torkom, és nagyon-nagyon sebes is szinte, annyira meg voltam betegedve, akkor mondták, hogy forró teát felejtsd el, mert hát az olyan, mintha leforráznád az égett felületet. Igen, tehát, és látod, milyen apró dolgokon múlik a jó cselekedet, ebben is igazad van. A nyálkahártya nem szereti sem a túl meleget, sem a túl hideget. A túl hideg, ezen ápolnak a megülések, sokkolja a nyálkahártyát, és a védekező rendszer nem tud jól működni, az ott lévő ellenanyagok, meg egyéb. A forróval valóban szinte meg lehet égetni, meg gondold el, hogy egy beteg ott dolgozó nyálkahártyának egy agyoncsapni egy forróval kellemes meleg langyos teával kell kényeztetni. Beszéltünk még a műsorunk előtt arról, hogy még az influenzáról ejtünk néhány szót, viszont a beszélgetésünk most már nagyon a végére jutott, úgyhogy azt gondolom, hogy úgyis majd lesz ennek, vagy nem lesz szezonja, erre lennék kíváncsi egy mondatban, hogy szerinted mennyit fogunk beszélgetni idén az influenzáról? Idén most fogunk. Hát akkor majd legközelebb ennek kapcsán is várlak téged szeretettel a stúdióban, remélem, hogy ezért nem lesz olyan nagy járvány, de mindenki vigyázzon magára, szerintem azt mindenkinek mondhatjuk, még itt ebben a nyári időben. És akkor automatikusan már az oltás miatt sem lesz nagy járvány. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, és várunk vissza majd egy másik témában. Köszönöm szépen én is. Köszönöm szépen én is.
Ez volt már az Együtt magazin, tartsanak velünk legközelebb is, szép estét kívánok, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.